Dabas városi edzője Garalszky Gábor a legutóbbi testületi ülésen hozott döntés alapján igazgatási szünetet rendelt el a hivatalban és az okmányirodában december 27 és december 30-a között. Ebben az időszakban az ügyfélfogadás szünetelni fog. Szeretnénk továbbá felhívni figyelmüket arra is, hogy ismételten csalók járják Dabas utcáit, akik az önkormányzatra hivatkozva próbálnak meg pénzt kicsalni a lakóktól. Dabasváros polgármesteri hivatala ezúton is tájékoztatja önöket, hogy senki számára nem rendelt ajándékot a tévéshoptól, ne fizessenek pénzt senkinek, míg meg nem győződnek állítása valóság tartalmáról. Dabasváros önkormányzata nem ad sem csomagot, sem ajándékot ilyen formában. Ismét közeledik a tél, a hideg, mely embertársaink bizonyos csoportja számára rendkívül nehéz, sokszor életet veszélyeztető helyzeteket teremtő időszak. Bár a szociális szolgáltatók a téli időszakban igyekeznek fokozottan odafigyelni azokra, akiket a kihűlés vagy fagyási sérülések veszélye fenyeget, a tragédiák megelőzésére ők egyedül azonban nem képesek. Ezúton kérik a tisztelt lakosságot, amennyiben lakókörnyezetükben vagy ismerőseik körében fokozott veszélynek kitett szeméről szereznek tudomást, kérjük azt haladéktalanul jelezze az illetékes szervek valamelyikénél. Együtt segítő szolgálat, polgármesteri hivatal, rendőrség vagy a Vöröskereszt. Ne feledjék, minden apró segítség fontos lehet.